Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Ma egy igazán különleges sportkupét hoztunk el nektek, egy 126-os Mercedes-t. A csatornának a történetében ez lesz az első videó, ami együttműködésre alapul, részt vesz benne a motorhang.hu weboldala és a Driving Camp is. Tartsatok velünk! Az első osztályos Mercedesek története az 1950-es évekig vezethető vissza, ekkor jelent meg a Ponton széria. Egy ilyen autót már korábban bemutattunk nektek, hogyha ez érdekel, akkor kattintsatok ide a felső sarokba és nézzétek meg azt a videót is. A következő évtizedekben a Mercedes tovább tökéletesítette a szériát. A 126-os volt az első S-osztályos Mercedes, amit kupé kivitelben is lehetett rendelni. Ezeket 81-től egészen 91-ig gyártották. Ennek a konkrét példánynak az érdekessége, hogy ez az 504-es sorszámmal rendelkezik, ami azt jelenti, hogy ezt a termelés első hetén gyártották le. Az, hogy mikor gyártották az autót, hogy a termelés elején vagy a legvégén, az a gyűjtőknek eszmei értéket képvisel, hiszen gyártás közbeni modell bárkinek lehet, viszont ebben a két időszakban szerelt modell már nagyon ritka. Erőforrás tekintetében rengeteg lehetőség létezett. A legkisebb az 5 hengeres 3 literes volt, viszont a legnagyobb már egy közel 6 literes V8-as változat. Ezt a konkrét példányt egy 3,8 literessel szerelték, és még külön érdekesség, hogy ez egy amerikai piacos változat. Ez honnan derül ki? Más például az első és a hátsó lökhárítója, mint mondjuk egy európai modellnek, ez ütközés esetén akár 15 cm-t még hátra tud ugrani. A különbség például látható az első lámpatestekből, mivel ezek be vannak süllyesztve, ráadásul a kilincs is inkább az amerikai esztétikai vagy vonalvezetői ideálokra hasonlít. Ugye van maga a kilincs, és mellette egy nagyobb panel, aminek a szerepe az volt, hogyha megfogtuk a kilincset, akkor ne az ajtót, hanem ezt a kis védőfelületet karcoljuk meg. Ami egy 70-es években tervezett luxusautótól talán elvárható, hogy bőrüléseket kapott előre és hátra is, faberakása van és természetesen automata váltója. Ez ugye az amerikai piacnak az egyik jellegzetessége, hogy manuálisat már akkor sem nagyon lehetett ott eladni, plusz a kupékat majdhogy nem kötelezően automata váltóval gyártották. Ugye a 126-osoknak háromfajta lehetősége volt, a 4 és 5 fokozatú kézi és a 4 fokozatú automata. Kényelmi kiegészítők terén rengeteg extrával rendelkezik, ugye például a 126-osok voltak az elsők, akiket opcionális vezetőoldali légzsákkal lehetett rendelni. Később ez ugye az alapfelszereltség részévé vált. Elektromos ablakokat, első üléseket, légkondit, rádiót és kazettalejátszót is kapott. Ami ennek a példánynak az egyedi különlegessége, hogy ezt napfénytetővel rendelték. Nem tettem be sebességet. És én megmondom őszintén, idáig D-be jöttem, és ennek a D, ez az overdrive, vagy nem tudom, hogy mondják, amikor ugyanannyit többet forog a féltengelyek, mint a főtengely. És ez azt mondták, hogy ez amerikai váltós, ami annyit jelent, hogy ez hosszú távra, országútra tervezett, és a városban nem D-be kell közlekedni vele, hanem 3-asban. Most jelen pillanatban 3-asban van. Ilyenkor talán van egy kis hangja.
napot kívánok, Zsellér Gusztáv vagyok, a Mercedes-Benz Classic Magyarország klubnak az egyik tagja, akik befektetési céllal oldtimer autók gyűjtésével foglalkozom. Mi ezekkel a kocsikkal az országos szuperkupa bajnokságon szoktunk indulni, és ezzel a kocsival 1/100-as versenyeken szoktunk részt venni. Ennek az a lényege, hogy egy adott távolságra a rendező megadja azt az időt másodpercben, amennyit az 50 métert például meg kell tenni 22 másodperc alatt, és minden egyes század másodperc ez ettől eltérő az egy hibapontot jelent. Tehát magyarul 1 másodperc késés vagy előbb beérkezés az 100 hibapontot jelent. Most, hogy ezt pontosan lehessen csinálni, nyilvánvalóan az embernek van egy navigátora, aki egy mechanikus mérőórával a belépés pillanatától kezdve méri az időt, és számolja az eltelt másodperceket, és mit tudom én, mikor 21-re kell bemenni, akkor azt mondja, hogy 20 és 1, és akkor nekem 1-re kell betennem a kocsit. Ennek a segítségére van egy speciális méterszámláló, ami méter pontossággal méri a megtett utat, tehát azt is tudjuk ellenőrizni, hogy hány méternél tartunk, és annak az időalapnak megfelelően jövünk, vagy gyorsabban jövünk, vagy kevésbé jövünk gyorsan. A kocsi elméletileg Arizonából származik, ahol egy tulajdonosa volt, de hát Arizonában a sivatagi körülmények uralkodnak, az eltöltött 35-36 év alatt, amit Arizonában eltöltött a kocsi, 10 centi esőt nem kaphatott összesen. Ezért biztos voltam benne, hogy a kocsi teljesen rozsdamentes. Preventív karbantartásán kívül a lakkozását kellett helyrehozni csupán, mert a tűzőnap a festéket, a hődilatáció miatt a fém tágulása és a festék tágulása nem volt azonos, és megrepedezett, ilyen pókhálószerű repedések voltak benne, ami az itteni időjárás viszonyok miatt biztos idő előtt kikezdte volna az idő. Az amerikai piacra történő betörésnek nagyon nagy szerepe volt a Dallas című film, ahol a Bobby Ewing meg a Jockey Ewing, az egyik egy 107-est kapott, a másik meg egy ilyet kapott, és hát ennek köszönhetően több 10 000 darabbal megnőtt az amerikai értékesítés. Mint biztos hallották, a kocsinak az alvásszám alapján ő volt az 504. legyártott darab, tehát feltételezhetően az első héten gyártódott 81-be. A kocsi jelen pillanatban is olyan menettulajdonságokkal rendelkezik, ami a mostani modern autókkal összemérhető. Csúnya példát kell, hogy mondjak erre. Az történt, hogy ugyanezen a helyen Mercedes meghívott bennünket, 5 darab oldtimer autót kért a Classic klubunktól, hogy a vendégeket itt a pályán vigyük körbe, és közben kihozták a legújabb S-osztály AMG típusokat, és a produkció végén mi is kaphatunk lehetőséget, hogy ezeket a kocsikat, az S-osztályokat kipróbáljuk. Beülve a kocsiba, az első kérdésem az illetékes úrhoz, aki felügyelte a kocsit, megkérdeztem tőle, hogy ez dízel. Hát erre majdnem kivágott a kocsiból, mert hát az AMG az csak benzines autókat tuningol. Én meg megmondom őszintén, nem figyeltem azt, és nem akartam se sértegetni, se egyéb. És hát ez kijött a számon, hogy ez dízel, de hát ez valami szarvas hiba volt részemről. Rögtön elástam magam. Majd kimenve a kapun, a Etyek, vagy nem tudom mifelé mentünk, Págy felé, belemenve az első gödörbe, nem azért, mert tudatos voltam, hanem olyan rossz volt az út minősége, és hát a kocsi egy rettenetes nagyot zökkent, és mondtam az illetőnek, hogy próbáljuk meg egy kicsit lágyabbra állítani a rugózást, a légrugózást, és azt mondta, hogy ez automata, uram, azt mondja, nem kell csinálni semmit. Mondom, jó, rendben van. De ez már annyira kiverte nála a biztosítékot, hogy azt mondja, maga milyen kocsival van? Mondom, én egy 125-ös öreg szarral vagyok itt ehhez képest, mondom, de az ilyet biztos, hogy nem csinál. Mondom, tudja, mit, menjünk vissza, most ugyanazon az úton, mint ahol én idáig eljöttem, maga vezeti a 126-ost, és akkor
akkor majd eldönti, hogy mi a különbség a két kocsi között. Visszajöttünk, leállítottuk az S-osztályt, AMG-t, majd én ideáltam a 106-ossal. Az első kérdése az volt, hogy jár a motor. Igen, mondom, jár a motor, figyeljen oda egy kicsikét. Na hát ez már végképp, szóval már 3 olyan kávot kapott tőlem, hogy már elege volt. Kimentünk arra az útra, amin előzőekben mi közlekedtünk, belement az első gödörbe, a kocsi csak egy ilyen hintát csinált, majd a következő gödörbe, és az egyre nagyobb gödröket keresve, a 4. gödör után azt mondta, hogy nem akarok csúnyát mondani, de hogy izélje meg, azt mondja, ez tényleg jobb. Hát ez a különbség a mostani S-osztály és S között. A kocsi tudja azt, amit A-ból B-be elvigye, és nagyon kényelmes körülmények között teszi ezt. Klímával felszerelt tető, nincs B-oszlopa, az teljes oldal, lehúzható az összes ablak, tehát majdnem kabrió hatás van a kocsiba menet közben. Ugye az amerikai piacra készült változat, az amerikaiak miután látták a Mercedesnek a rettenetes előretörését a piacszerzésben, ezért olyan feltételeket támasztottak ahhoz, hogy Amerikába be tudjon menni, hogy például biztonsági karosszériának kellett lenni, illetve a szénmonoxid kibocsátás értékének egy meghatározott pillanatnyi értékűnek kellett lenni, amit abban az időben egyetlen egy gyártó sem tudott teljesíteni. Biztonsági rész az rém egyszerűen megoldotta a Mercedes, mert az első és a hátsó ütközők teleszkópos kivitelben készültek, ami annyit jelent, hogy karambol vagy ütközés esetén ez 30 km/óráig működik, az ütközők becsúsznak a kocsiszekrény alá 15-20 centit, és addig a karosszéria nem károsodik. A szénmonoxid kibocsátása az pedig jelen pillanatban, hogyha összehasonlítjuk egy mai modern autóval, körülbelül az EU4-es, EU5-ös kibocsátási értéknek felel meg. Ezt nem szabályzott módon és úgy, mint ahogy a mostani kocsik teszik, éri el, hanem egy trükkel. Ugye, amikor az amerikaiak megadták a szabvány elvárásaikat a gyártónak, akkor egy pillanatnyi kibocsátási szénmonoxid értéket adtak meg, ami aránylag egy elég alacsony érték volt, és ezt a Mercedes úgy oldotta meg, hogy a motoron rá van szerelve egy levegőgenerátor. A levegőgenerátor a 3800 köbcentis motor kipufogó gáz mennyiségének megfelelő friss oxigént táplál be a kipufogó rendszerbe, magyarul fölhigítja a kipufogó gázt, és ezáltal lehet elérni ezt a pillanatnyi értéket, hogy amit az amerikai megrendelők előírtak a Mercedes részre. Tehát ez egy ilyen trükkös valami volt, az ő elvárásaiknak megfelelt, és ezáltal szabad lehetett importálni a kocsikat. Ugye a kocsi biztonsági részeihez hozzátartozik az a speciális működésű biztonsági öv, amely az amerikai kocsikba nem volt bent egyáltalán. Ez a megoldás egy piacvezető megoldás volt a Mercedes részéről, ami annyit jelent, hogy ha beül a sofőr és elindítja az autót, a biztonsági öv a kocsi karosszériából egy karon keresztül egész a vezető eléig kinyúlik, és nyilván arra kényszeríti a sofőrt, hogy kapcsolja be. És nyilvánvalóan addig a bekapcsolást, elmulasztását jelző piros lámpa világít fönt a műszerfalon. Hát megpróbálom bemutatni, jó, hogy működik. Itt van a biztonsági öv. És hát akkor megmutatnám a motort, hogy működik, jó? Egy ilyen öreg autónál.
Ez az alapjárata a kocsinak. 8 henger. És a kocsi érdekessége még, ugye Amerikában a dallamkürt az nem volt tiltva, és hát ő ezzel együtt érkezett, és ez egy ilyen utólag beszerelt valami volt, hát ami egy rettenetes nagy hangerővel bíró valami. És van normál dudája is. Itt akkor megfordul. Jó. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!